Fogadok veletek egy rekesz pezsgővel, hogy fogunk nyerni. Na, áll a fogadás. Áll a fogadás. Ács Dániel. Hol találok egy rekesz pezsgő 444.hu-nál. Pontosan egy évvel ezelőtt ült be Magyar Péter a Partizán stúdiójába. Szervusz Péter, köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Jó estét, szervusz. Akkor ő még csak egy volt miniszter, volt férje volt, aki éppen kiábrándult a rendszerből. Most pedig itt tartunk. Itt vagyunk a Tisza Párt első kongresszus-szerűségén, ami azért is érdekes, mert ezért az elmúlt évben leginkább a pártelnököt, Magyar Pétert lehetett csak látni. Most viszont itt van 2000 Tisza szimpatizáns. És mi azt szeretnénk kérni tőletek, hogy tegyétek meg, hogy tartsátok be a szabályt, belül ne kamerázatok, menjetek vissza a presszobába. Valójában hol tudunk forgatni? Tehát, hogy ez a kérdés, mert eddig azt mondták, hogy sehol. Itt benn nem lehet, se pillanatképet, se interjút csak kint külterületen lehet. Jó, most a sajtófőnök azt mondta, hogy kint forgathatunk. Igen, de a közterület, az még egyszer elmondom neked, hogy a járda. Jó, Kövér László által uralt parlamentben egy kicsit könnyebb forgatni, mint a Tisza első kongresszusán. Jaj, de hideg van. Tudod, mit csinálunk? Odaállunk, ott már lehet forgatni, és arra jön az úr, és elkapjuk. 444.hu-tól vagyunk. Csak arra lennénk kíváncsiak, hogy lett ön tiszás. Úgy érzem magam, mintha Kósa Lajost kergetném a parlamentben. Na jó, menjünk vissza. Nem mondod el, hogy lettél tiszás? 444-nek. Csak hogy... Hát nem akarok a sajtóba szerepelni nagyon, mert félek, vidéki vagyok. De ne féljél! Ne féljél! Azt mondta Mészáros Lőrinc, hogy legyetek bátorak. Azt tuti! Na benézzünk! Vissza Európába. Ez a jelmondata a kongresszusnak. Orbán Viktor rendszere a félelemről szól. Félelemben tartani mindenkit, aki mást gondol a világról és a hazánkról. Félelemben tartani azokat, akik ki akarnának állni és változtatni szeretnének. Ez a rendszer egyik alapköve, hogy féljetek tőle, hogy ne merjetek beszélni. Előre jelezték a tiszásoknak a Facebook csoportokban, hogy senki se adjon interjút, amit én megértek, de hát mi mégiscsak azért vagyunk itt, hogy megtudjuk, hogy lett egy év alatt ekkora párt a Tiszából, és ki miért döntött úgy, hogy ehhez a mozgalomhoz csatlakozik. Üdvözlöm, 444-től vagyunk. Kivel szimpatizált korábban a Tisza előtt? Nagyon sok ember támogatta a Fideszt, én is azok közé tartoztam, csak csalódás. Függetlenek voltunk. Igen, nem legalább független voltam. Szocialista voltam. MSZP-s. MSZP-s. Szóval 10-ben vagy 14-ben még Fideszre szavazott? Igen. Én elhittem Orbán Viktornak, amiket mondott. Nem, nekem Orbán sosem tetszett igazából, meg az egész történet. Se az ellenzék, se az Orbán? Mindig támogattam az embereket, akik elsüllyedtek, és ezeket fogjuk most is támogatni. Szüleitek mit szólnak ehhez egyébként? Bocs. Nagyon is semmit. Igazából ők is tiszások már otthon, mert támogatnak és így örülnek tökre. És mik voltak korábban Tisza előtt? Fideszesek, és még az volt, hogy 2020-ban, mikor volt a szavazás, azt hiszem, ugye? 22 vagy 11. Így felhívták otthon a rokonokat, meg te kire szavaztál? Én a Fideszre, és te? Én is a Fideszre, úristen! És most meg tiszások? Igen, meggyőztem őket. Azt skubizom, hogy milyen celebritások gyűltek itt össze, kik vállalják arccal, hogy támogatják a Tiszát. Eddig Újlaki Dénes színészt láttam, ő ott ül, Koltai Róbertet láttam itt a feleségével, Kovács Gábor producert, és Bódis Kriszta dokumentumfilmes, és Tóka Gábort, a közvéleménykutatások szakértőjét. Képzelhetőnek tartod, hogy valóban a Tisza beérte a Fideszt? Én szerintem az adatok alapján ezt kell gondolnunk, hogy ez sokkal valószínűbb, mint az, hogy a Fidesz még vezet. A kormánypártizetek most már 2 hónapja nem álltak elő semmilyen új adattal, tehát azért lehet, hogy itt egy beszédes hallgatásról van most szó. Soha ne feledjük, hogy Orbán nélkül nincs Gyurcsány, és Gyurcsány nélkül nincs Orbán. A Tisza a magyar emberek millióival a teljes hatalmi elitet fogja leváltani. Menjünk, nyomjuk, hát ha kell,
Ti egy szigethez tartoztok? Igen. Igen. És ott hányan vagytok egy ilyen Az Erdély térséget Tisza a miénk, és ott már van 500-an. És ti mit gondoltok, hogy ez a Tisza egy jobboldali, liberális vagy baloldali közösség? Hát igazából nem tudom. Ez még szerintem annyira nem fordult ki. Magyar párt. Én pont ugyanezt Egy akartam mondani. magyar párt. Mi magyarok vagyunk, mi nem vagyunk jobboldaliak, baloldaliak. A Tisza nem csupán egy szervezet, amelyre szavazni lehet, hanem egy ernyő, amely alatt minden magyar megtalálhatja a helyét, aki hisz a változás lehetőségében. Nem budapesti vagy vidéki párt, hanem magyar párt. Szerintem egy picit idejét múlt is ez a megkülönböztetés, ez a kategóriarendszer, inkább így mondom. Én azt gondolom, hogy egy csomóan, akik azt mondják, hogy baloldali értékeket vallanak, vagy jobboldali értékeket, nem is tudják, miről beszélnek. Itt most igazándiból a megélhetés probléma, a demokrácia probléma, az elnyomás probléma, a valaha kiűzöttek visszaengedése probléma, nekem ezek azok, amik nem tetszenek. Most van egy tolvaj, aki szétlopta az egész országnak, Európának a pénzét, és ebből most ki akarunk lépni. Tudjuk, kik vagytok, és tudjuk, hogy mit tettetek, és nem felejtünk. Vagy ha így jobban megértik 60 pusztán, azt is mondhatnám, hogy elindítjuk az Út a börtönbe programot. És miben különbözik ez a Tisza, mint a korábbi ellenzéki megmozdulásoktól, pártoktól, összefogások? A Tisza egyértelműen mutatja azt, hogy a népért van, és a nép a Tisza. Ez az előző összefogásokban nem látszott. Én nem láttam volna, hogy bármennyire is az emberek között aktívak lettek volna, annyira, mint Magyar Péter és a pártja. Miért csalódtál a szocialistákban? Én nem csalódtam bennük, eltűntünk. Aha. És ennek mi volt az oka? Hát azért, mert jött egy Magyar Péter. És nekem egyébként tökre tetszik az, hogy tőlük jött, és tudja, hogy mi van ott. Aha. Nekem ez hiteles. Karizmatikus, jól beszél, összeszedett, van tehetsége hozzá. Ilyen őszintén, meg ennyire egyszerűen így, ilyen nyelvezettel nem nagyon láttam még embert, aki mondta volna, hogy milyen az új irány, merre kéne menni. Ő az, aki meg tudott mozgatni pár hónap alatt ennyi embert. Ő valahogy és valamiért maga mögé állította egy akkora tömeget, amit eddig egyenként és összességében sem sikerült az ellenzéki pártoknak. Úgyhogy valamit tud véleményem szerint, vagy az emberek már annyira elégedetlenek, hogy egy idézőjelbe szokásos messiást látják benne. A kongresszus meglepetése, hogy a Tiszához csatlakozott Ruszin Szendi Romulus, a hadsereg volt vezérkari főnöke. Azok az egyenruhások, azok nagyon sokat küzdöttek azért a rendfokozatért és egyenruháért, hogy viselhessék. Az nem jelmez. Valaki megpróbálja felvenni, aztán mégse sikerül neki. A védőmellény, mint egy melltartó, úgy áll rajta egyébként. De valaki legalább szólna neki, hogy főnök, vegyél fel egyen nagyobbat, mert kurva szarul nézel ki. És Kulcsák Krisztián, ezüstérmes olimpiai vívó, aki a MOB-nak volt az elnöke. Abból a szempontból én biztosan tipikus magyar családban nőttem föl, hogy már gyerekkoromban megtanultam, kiket kell utálni. Hamar álmomból felkelve is tudtam, hogy mi magyarok utáljuk a franciákat, a körülöttünk élő nációkat, a románokat, a szerbeket, a cseheket, és persze az oroszokat. Ebből a sokaknak esetleg ismerős gyűlölet fogságának is felfogható kiinduló helyzetből a sport mutatta meg a továbblépés lehetőségét, és nyomta kezembe a szabadulás kulcsát. Mi a különbség Magyar Péter és Orbán Viktor között? Hát, nagyon sok, azt meg kell hagyni. Nagyon sokan mondják azt, hogy hasonlítanak, de én ezt egyáltalán nem látom. Volt, amikor Orbán Viktor is, ugye ahogy mondta, Magyar Péter is utcai harcos volt, most már nem az. Magyar Péter most az a személy, aki igazán ki tudja vinni az embereket az utcára, és erre van szükség, és ezt meg is csinálja. És ezért az egész ifjúság szerintem hálás neki. Azok a félelmek, hogy ő ugyanolyan lesz, mint Orbán Viktor, hiszen ugyanonnan jött? Igen, ez sokakat aggaszt. Némi hasonlóság is van köztük természetüket illetően. 90-ben sem gondoltuk, hogy Orbán Viktor ilyenné változik, tehát
Ez egy lutri. Mi van, hogyha Cseverből Vederbe esnek az ellenzéki szavazók, és egy újabb Orbán Viktort? Akkor átcsesztünk. Mindenki abban reménykedik, hogy ez nem így lesz. Ha nem csinálunk semmit, akkor biztos ez a vacak marad, ha csinálunk valamit, akkor meg lehet, hogy jobb lesz. De ha nem kezdünk bele egy változásba, akkor sose lesz semmi. És ön szerint választásokon le lehet győzni a Fideszt? Lefogjuk. Lefogjuk. Ez 100%. Ez 100%. Üzenek a fideseseknek, hogy most még lépjenek ki a Fideszből, még nem késő. Úgyis mi fogunk nyerni, és akkor mi lesz velük? Köszönöm szépen. Szóval ez volt a Tisza Párt kongresszusa. Ha tetszett ez a videó, akkor kérlek, lájkoljatok, iratkozzatok fel, szuper lájkoljatok, esetleg kommenteljetek, és csatlakozzatok mindenképp a körhöz, támogassátok a 444 munkáját. Sziasztok!